Második fejezet. New York, Brooklyn, 1994. március 14. Jókor a vörös betűk hirdették a kapun függő fehér táblákon, hogy a park tiltott terület minden törvénytisztelő állampolgár számára. A feliratokat békén hagyták, ám inkább csak a morbid vicc kedvéért, nem pedig a szívlelendő jó tanács miatt. Azok minden esetre nem törődtek velük, akik kibejárkáltak az erdős területre. A kilátópark a drog, fegyver és lánykereskedelem központja volt New Yorkban. Több mint fél tucat utcai banda és legalább 2 terrorista szervezet használta főhadiszállásául. Megfelelő összegért minden illegális dolog beszerezhető volt itt, az üzlet azonban könnyen életveszélyessé válhatott az ügyfelek számára. Mindez hozzátartozott a New York-i élethez. Aki nem bírta, az kiszállt, vagy meghalt. 6 méteres acélkerítés határolta az egészet. A vezetőség legutolsó próbálkozása volt ez, hogy megállítsa a növekvő bűnözés szétterjedését egész Brooklynban és a környező külvárosokban. A tapasztalatok szerint viszont csak a zsarukat sikerült kívül tartania, a bűnözőkre nem sok hatást gyakorolt. Havonta legalább egy karóba húzott testet találtak a hegyes tüskéken. Néhány éve tucatnyi fej díszelget rajtuk, a bentomboló bandaháború komor emlékeztetőjeként. Senki sem mert egyedül vagy fegyvertelenül odamenni. Senki, kivéve Alicia Warnit. A milliárdos nő a nagy körhintától nem messze lépett be a kapun, amely a park megmentésére tett egyik utolsó kísérlet egyetlen eredménye volt. Sumon csendesen kullogott mellette, vékony bőrszíja igencsak feszült, miközben gazdája igyekezett kordában tartani. A fekete párduc minden egyes lépésnél felmordult. Sokban különbözött a dzsungelbeli testvéreitől. Neki például nem csak 5 érzéke volt. Ellenségeket szimatolt a fák közt. És halált. Én is érzem, szólalt meg lágyan Alicia, úgy beszélve a párduchoz, mintha annak emberi intelligenciája lenne. Valahol itt vannak, figyelnek és várnak. Reggel éreztem meg először a jelenlétüket. Valaki meg akar öletni. A fák közt rejtőzködnek. Azt hiszem, jobb, ha itt találkozunk velük, mert még a végén felborítják az időbeosztásomat. Amikor az első kanyarhoz értek, már nem látták a felhőkarcolókat. Noha még csak kora délután volt, az erdőben már is fenyegető félhomály uralkodott. Egy teremtett lélek sem járt arrafelé. A nő és a párduc úgy érezte, egy másik világba lépett. Alicia megfordult és kioldotta Sumon pórázát. A nagy macska helyeslően felmordult, majd egyetlen hang nélkül eltűnt a fák közt. Gazdája kacagva csatolta fel a szíjat az övére. Teljesen megbízott kedvencében. Megtalált és kivégzett mindenkit, aki ártani akart úrnőjének. Csak időkérdése az egész. Addig is élvezni akarta a kirándulást. Az üzleti élet egyre kevesebb szabadidőt hagyott neki. Csak heti 3 órát tudott a tornateremben tölteni, és már hónapok óta nem érezte azt a szabadságot, amit egy-egy erdei séta jelent. Minden percét ki akarta élvezni. Vidáman ballagott az aszfaltozott úton a park központja felé. Elméje gondosan feltérképezte a környéket. Nem akart váratlan látogatókat. Jacksonnak igaza volt, amikor azt mondta, a kilátópark nem fiatal, fegyvertelen nőknek való. Ő azonban sokkal öregebb, mint testőre sejthette volna. És korán sem olyan védtelen, ahogy az Jackson hitte. Az űrre utaló első jel Sumon dühött üvöltése volt. Az erdő csendje millió apró szilánkra hullott. Alicia elvigyorodott, amikor felismerte a halál hangjait. Egyel kevesebb ellenség miatt kell aggódnia. Hirtelen azt vette észre, hogy 5-en bekerítették. Megérezte a jelenlétüket északon, délen és nyugaton. 2 siettek felé keleti irányból az úton. Pisztollyal és puskával voltak felfegyverkezve, s gondolataikban csak a gyilkolásnak maradt hely. Utálom, ha valaki beleavatkozik a terveimbe, gondolta dühösen. Az ilyen szintű játékban a halál nem elfogadható választás. Gyerünk, Sumon, hamarosan ismét gyilkolnod kell.
Hé, asszonyom! A hang tulajdonosa egy alacsony, sovány, 30 év körüli férfi. Kopott farmert viselt. A hűvös márciusi idő ellenére nem vett fel pólót, így jól látszott a szőrtelen felsőtestét díszítő tetoválás, amely egy nyilvesszővel átlőtt mellű meztelen nőt ábrázolt. Nadrágjába tűzve 45-ös automata égtelenkedett. Elveszett valamit? Ja, erősítette meg a társa, egy magas, szélesvállú, kopasz bőrruhás férfi, vadászpuskával a kezében. Vagy talán tettekre vágyik? Alicia felsóhajtott, amikor rájött, miért nem lőnek még a bérgyilkosok. Mivel látszólag fegyvertelen és védtelen volt, kicsit el akartak játszadozni vele, mielőtt megölik. Undorodva megrázta a fejét. Szex és halál. A történelem során ez a két dolog elválaszthatatlanul összefonódott az ő történelme során. Az az igazság, kezdte, miközben tétován lépett egyet előre, hogy egy nagy, jóképű pasast keresek, aki csillapítja a bennem tomboló éhséget. Kefélnem kell. Többször is. Tudtok segíteni? He? Kezdte az alacsonyabbik. A nő válasza teljesen váratlanul érte. Elvörösödött. Ez az egész ősrégi trükk volt, de még mindig működött. A fickók azt hitték, hogy sikoltozva menekülni kezd, vagy kegyelemért könyörög. Nem pedig, hogy szexről kezd beszélni. Fogalmuk sem volt, mit válaszolhatnának. Ez alatt Alicia megérezte, hogy vulgáris szövege a 3 másik bérgyilkost is előcsalta a fák mögül. Ők sem akartak kimaradni semmi jóból. Most már minden ellenfelét láthatta. Pont ott volt, ahol akarták. Legalábbis ők azt hitték. Egyikük sem tudta, hogy célpontjuk épp így gondolta, de egész másokból. Jó hallottátok, folytatta kicsit hangosabban, hogy mindenki tisztán érthesse. Tüzelek. Annyira kívánom a kefélést, hogy a testem szinte elég. Kezét érzékien végigfuttatta a csípőjén, és szenvedélyesen felnyögött. Ha nem kapom meg hamar, megőrülök. A francba, mordult fel a nagy darab férfi izgatottan. Kezei megremegtek, ahogy nadrágja gombjaihoz nyúlt. Ha a kis szuka dugni akar, itt helyben elintézem. Ti csak várjatok meg, az elsőbség az enyém. Aztán mi a... vágott közbe a társa, övcsatját keresve. Sosem fejezhette be a mondatot. Fekete villámcsapás hasított a hátába, leterítve a járdára. Szumon vadul morogva zárta össze állkapcsát a tarkóján. Koponyája véres agydarabokat spriccelve robbant szét. Alicia megpördült, hogy szembe kerüljön a többi támadójával. A 4 férfi éppen a pisztolyát próbálta célzásra emelni, sajnos azonban hirtelen kellemetlen problémáik adódtak a mozgás koordinációval. Testük ide-oda rángatózott, mintha kísérteties táncot járnának. Fegyverükkel hasztalanul igyekeztek a gyorsan közeledő nőre célozni. Mi a fene? Sikoltotta a legközelebbi, egy fekete tinédzser. Meg se bírok mozdulni. Egész egyszerűen megbénítottam az agyatok mozgató központját, válaszolta mosolyogva Alicia. Kezével a suhanc védtelen nyaka felé csapott. Középső 3 ujja közvetlenül az Ádám csutka alatt hatolt be a húsba. Egyetlen csukló mozdulattal tépte ki a nyelőcsövét. A fekete srác a földre rogyott, vére lassan vörösre festette a járdát. Istenem! Kiáltotta egyik társa, miközben kétségbe esetten próbált Aliciára lőni. Bármennyire izmos volt, nem tudta elsütni fegyverét. Kérem, ne! Ha nagyban játszotok, viseljétek a következményeket. Egy gyors, nem túl kegyetlen ütéssel feltolta az orrcsontját az agyába. Csendben lehelte ki a lelkét. A 4. és 5. férfi társaik halála láttán ájultan rogyott az aszfaltra. Alicia már belefáradt az egészbe. Itt csak egyszerűen eltörte a nyakukat. Sokkal erősebb volt, mint azt akárki gyaníthatta volna. Nagyon jó, Miss Varney, szólalt meg egy hang a háta mögött. De nem túl okos. Hagyta magát megtéveszteni, pedig én vagyok az igazi veszély. Alicia megfordult, noha már tudta, hogy elkésett. Szumon még mindig az imént leterített áldozata tetemét marcangolta. A párduc csodálatos szövetséges volt, csak túl könnyen elcsábult. Igazi ellenfele, egy jól öltözött fiatalember, éppen meghúzni készült a Cobra géppisztoly ravaszát. Azonban erre már nem maradt ideje. A támadót egy 7. férfi terítette le. A halott arcán zavarodottság és csalódottság látszott.
Lapockái közül egy vadászkés markolata állt ki. A penge többi része a földhöz szegezte. Megbénítottam az ujjait, hogy még véletlenül se húzhassa meg a ravaszt. Szólalt meg a fehér öltönyös szőke fiatalember, aki átlépte a hullát. Letérdelt, kihúzta a fegyverét a bérgyilkos hátából, majd tisztára törölte a holttest ruhájában. A neve Leo Tagger. Coney Islandban élt és hírességek meggyilkolására specializálódott. A banda többi tagja helybeli volt, akiket csak pár órája bérelt föl. Nem érezhetted meg a jelenlétét, mert olyan gúl volt, aki képes elrejteni gondolatait. Szerencsére ő sem vette észre, hogy itt vagyok. Ki vagy? Kérdezte Alicia, bár a szőke férfi ismerősnek tűnt számára, biztos volt benne, hogy még sosem találkozott vele. A barátod, jelentette ki, és eltette a vadászkést a zakója alatti tokba. Örülök, hogy segíthettem. Megfordult, és elindult az úton. Jobb lenne visszahívni a cicust, jegyezte meg távoztában. Az a férfi már épp eléggé halott. Alicia egy pillanatra Sumonra nézett. Amikor tekintete visszatért oda, ahol az imént még megmentője állt, semmit sem látott. Gondolataival gyorsan végigpásztázta a területet. Egy drogkereskedőn és tinédzser vevőin kívül 100 méteres körzeten belül senkit nem talált. Ez az egész nagyon rejtélyes volt. Alicia pedig gyűlölte a rejtélyeket. Ki a fene lehetett ez a férfi? Kérdezte Sumont, ahogy a párduc odasétált hozzá. Felismerted a szagát? Egy állat gondolataiban olvasni, még ha olyan különleges is, mint Sumon, majdnem lehetetlen. A nagymacska agyában véres, kaotikus képek váltakoztak. Semmi sem utalt arra, hogy felismerte volna az idegent. A szagát sem érezte, míg csak meg nem támadta a bérgyilkost, mintha a fiatalember a puszta levegőből materializálódott volna, és ugyanúgy tűnt volna el. Ez meg, folytatta kiábrándultságába a jókorát rúgva Tagger hullájába, a nevemen szólított. Nem a rivális üzletemberek bérelték föl. Gúl volt, az pedig vértestvér alkalmazóra utal. Még azt is tudta, hogyan maradhat észrevétlen előttem. A francba. Mély levegőt vett. Feltételezve, hogy Jackson hűséges, ami a fizetését tekintve igen valószínű, azt hiszem valaki már régóta figyel, nagyon közelről. Vagy ismeri az ördög játszóterében tanyázó állítólagos barátaimat. Akárki is az, meg akar öletni, és nem fukarkodik a pénzzel, hogy ez sikerüljön neki. Először ott volt a nyugtalanító dolog Baba Yagával. Most meg ez a támadás és ez a furcsa ismerős fiatalember. Alicia komoran gondolkodott el azon, vajon mi minden fordulhat ma még rosszabbra. Ez olyan kérdés volt, amit jobb lett volna nem föltenni.